Sok devizaadósnak magasabb lett a törlesztő részlete, mint a forintosítás előtt. Az elszámolási tájékoztatók pedig érthetetlenek, nyilatkozta a Hír TV-nek a Bankcsapda érdekvédelmi szervezet elnökségi tagja. A deviza alapú szerződések esetében március 1-e és április 30-a között küldték ki a hiteleseknek az elszámolást, kivéve ha a bank peres eljárása 2015. március 1-e után fejeződik be, mert akkor a per befejezését követő 60. napig kell kiküldeni a leveleket. A Bankcsapda szerint tömegével indulhatnak kártérítési perek. Nem egységesek, tehát nem lelhető fel bennük semmilyen metodika, hogy mi alapján állítja össze a pénzintézet ezt az elszámolási levelet. Egyszerűen tényleg olyan az egész, olyan érzésem az embernek, mint hogy egy rulett asztalnál ülnének az adósok, és kipörgetne a bank számukra egy számlát, vagy egy számot, és az alapján állítaná össze nekik ezt az elszámolási levelet. Közben ugye jönnek folyamatosan az ügyfelek, most már több száznál tartunk megkeresésekkel kapcsolatban, egyszerűen nem is értik magát az elszámolási levélben, hogy fordulhat elő, hogy irreális nagy összegek jönnek ki. Lázár János viszont nem tartja kudarcnak a forintosítást. A kancellária miniszter csütörtöki sajtótájékoztatóján azt mondta, a deviza problémával küzdő országok közül Magyarország tette a legtöbbet az adósokért. Senkinek a feje fölül ne vigyék el az ingatlant, a házat, amiben lakik. Ennek a megvalósítása és ennek a otthonvédelmi programnak a keretében hoztuk meg ezeket a döntéseket, azt remélve, hogy ez nagyon sok embernek javítani fogja a fizetési körülményeit vagy a helyzetét. A kormány meg fogja vizsgálni természetesen a számokat részletesen, hogy a bankok milyen elszámolásokat küldtek ki a választópolgároknak. Sok devizaadósnak magasabb lett a törlesztő részlete, mint a forintosítás előtt volt. Az elszámolási tájékoztatók pedig érthetetlenek, nyilatkozta a Hír TV-nek a Bankcsapda nevű érdekvédelmi szervezet elnökségi tagja. A nemzetgazdasági miniszter szerint a devizahitelesek többsége jól járt a forintosítással. A kancellária miniszter vizsgálatot ígért. Osváték 3 millió forint kölcsönt vettek fel devizában, eddig csak nem 4 milliót fizettek vissza. Ők is megkapták a banktól a forintosításról szóló elszámoló levelet, a pénzintézet további 3 milliót követel tőlük, miközben a havi törlesztő részletük csupán 1000 forinttal lesz kevesebb. Úgy gondolom, hogy aki idáig nem tudta fizetni a hitelét, nem tudom miért gondolják, hogy az ezután 2000, vagy akár 1000, vagy 5000 forinttal kevesebbel ki fogja tudni fizetni a hitelét. Főleg, ha ugyanúgy nincs munkája. Ez már egy másik hitelszerződés, ez az adós sem lélegezhet fel, neki többet kell törlesztenie, mégpedig havi 10 000 forinttal. Az eset nem egyedi, mondja a Bankcsapda nevű érdekképviselet illetékese, aki szerint az elszámolási tájékoztatók többnyire áttekinthetetlenek. A nemzetgazdasági miniszter szerint nem a növekvő törlesztő részlet a jellemző a forintosításra. El tudom képzelni azt, hogy egy-két esetben ilyen előfordul. Összességében mégis azt kell mondanom, hogy átlagosan csökkenni fog a törlesztő részlet, és csökken az a megmaradó tőkerészlet is, amit az embereknek fizetni kell. 5 éve azon dolgozunk, hogy annak a mintegy 1,5 millió családnak, akit a devizahitelezés különböző formában érint, megpróbáljunk segíteni. A kancellária miniszter sem tartja kudarcnak a devizahitelek kivezetését. Lázár János szokásos csütörtöki sajtótájékoztatóján azt hangoztatta, hogy Magyarország a svájci frank erősödése előtt meglépte a forintosítást.